Teddy, mit szeretnél? Update-elt, akarom mondani, jelenlegi állapotom alapján kialakított nekem legfelelőbben, legjobban össze. Pattanás eltüntetős, pattanás utáni hegeket rendbe rakós termékek. Az összes termék az Eleanor Cosmetics-től van, és ez egy ilyen egyszerűbb kis rutin, amit én szoktam majdnem napi rendszerességgel használni a pattanások ellen, illetve ha már tudod, kialakultak, és te sem bírod, hogy ne nyomkodjad szarrá, hogy azokat korrigáljam, megjavítsam. Jelenleg bőrömnek eme állapotában állunk. Ott azért lehet látni, hogy azért volt egy-kettő pattanásocska, ezek a kis piros pötyikék, ugye a nyomai, helyei, maradványai, és jelenleg úgy viszonylag egész jól bírom, hogy ne nyomkodjam szét a fejemet. Vannak napok, amikor elgyengülök, de már egész jó a nyomkodásmentes életem. Úgyhogy rövidre fogva a szót, mert nem raboljuk itt egymás idejét, megmutatom sorrendben, hogy én mit szoktam csinálni, hogy a pattanás utáni hegeket minél gyorsabban, de mégis minél egészségesebben, lighosabban, de örökké el tudjam tüntetni. Úgyhogy kezdünk is. Nagyon komplikált és nehéz lesz, mert ez egy 5 lépéses rutin. Nem feltétlenül teljesen biztosan, szükségesen, lehetségesen nagyon kell neked mind az 5, de nekem jelenleg ez az 5, ami nagyon szipi-szuperen beljött. Elsőnek arclemosó. Nagyon szeretem ezt a gyengéd arclemosóját az Eleanor Cosmeticsnek, de van nekik az a másik arclemosó, amit szintén szoktam váltogatni, amikor ilyen dupla arcmosást akarok csinálni. Úgyhogy ha viszont egyszerűbben nem akarsz annyi mindent egyszerre a fejedre használni, ez egy nagyon jó kis érzékeny bőrre való arclemosó. Első lépésnek ezzel szépen, hát egy olyan jó 2 percen keresztül ezt masszírozod az arcodba, nem túl sok vízzel, hogy aztán tényleg tudod, mint amikor az edényeket is mosod, minden dzsuvar lejöjjön róla. Ja, legfontosabb amúgy, ezt már többször említettem a csatornámon, de nem tesztelnek ők állatokon. Úgyhogy első és legfontosabb arclemosó. Másodiknak jött ez a Glycolic savas tóner, ez már nekem nem is tudom, hanyadik flakon. A flakon maga az így fog érkezni, és aztán kapsz hozzá majd egy kis kupakot, amivel le tudod cserélni a tetejét, és akkor úgy könnyen tudod adagolni, meg használni. Ez nekem még jelenleg be van zárva, mert nekem még van egy másik a fürdőszobában, ami használat alatt van, úgyhogy második lépésnek Glycolic savas tóner. Előfordulhat vele, hogy ez egy picit csíp, amikor használod, illetve ami nagyon fontos, hogyha ezt napközben teszed fel az arcodra, akkor mindig kell használni fényvédőt. Ez segít a bőrt megtisztítani az elhalt hámsejtektől, olajoktól, szennyeződéstől, amit... Szevasz, kicsi baba! Amit az arclemosóval nem sikerült leszedni a fejedről. Jó az öregedés ellen, illetve a pórusaid méretében is tud segíteni. Gyorsítja a bőr megújulását, és a többi, és a többi. De második lépésnek Glycolic savas tóner. Eleinte, amikor ezt elkezded használni, én nem csinálnám ezt minden nap, én inkább ezt ilyen hetente 2-3 alkalommal, de ez attól függ, hogy mennyire érzékeny a bőröd például, de én ezt semmiképpen nem használnám azonnal, rögtön, minden egyes nap. Kicsit próbálgass ki, hogy neked hogy fog működni a bőrödön, de második lépésnek valaki bejött a szobába szétszedni a szobát. Harmadik lépésnek ez az azelain savas szérum, azelaic acid, azelain savas szérum. Ebből is csak egy pincurka kell a fejedre, és ez lesz az, ami igazán segíteni fog abba, hogy ugye, amit neked hegek, meg pirosodások maradtak a széttrancsírozott, vagy éppen a hormonális gyullatakták pattanások után. Közben megérkezett egy popó. Tehát baktériumölő, antioxidáns, de rövidre zárva a szót, ez jött be nekem nagyon, illetve még amit nagyon szeretek használni az Eleanortól, az a C-vitamin szérumok, de ez a 2 az, amelyik a piros hegekre. Nem mondanám azt, hogy a C-vitamint meg ezt egyszerre használjad. Ezt megint úgy vedd számításba, hogy ezt amikor elkezded használni, ne legyen az, hogy telélősz mindent a fejedre, meg mindennel megpakolod. Ezt is úgy hetente, 2-3 alkalommal, nem túl sűrűn, mert aztán megint ki kell próbálni, mert ugye az megint az, hogy 0-ról hirtelen nem vagyunk 100-ra, mert aztán lehet több problémát okozol, mint segítesz, úgyhogy ezt is szépen lassan azt mondanám, hogy fokozatosan kezd el felépíteni.
Aztán ezt is tudod végezetül minden nap. Én ezt olyan 2 naponta szoktam felvinni, úgyhogy miután megmostam az arcomat, aztán megment a Glycolic savas tóner. Nem feltétlenül szoktam ezt minden nap használni, de fantasztikus a kis piroskák eltüntetésére. Aztán van ez az úgynevezett Centella Moisturizing Milk Serum, avagy más néven ázsiai gázló. Tehát van a következőnek ez az ázsiai gázló, tök mindegy, Centella tejszérum. Ez jön utána, miért van már rajta a kutyaszőr? 4. lépésnek, és ez az utolsó előtti lépésünk. Ez megint a bőrmegújulásban segít, a hegeknek a gyógyulásában, hegek eltüntetésében, mert tudod a hegek után, hogy a új bőr növekedjen, ami nem piros, meg heges. 4. lépés. Próbáld ki, neked működni fog-e, meg erőse vagy nem-e, vagy se nem. Legutolsónak pedig, amivel ezt az egész rutin zárod, vagy 5 vagy 4 lépésben, 5. lépésbe, pedig lenne ez a hialuronsavas hidratáló szérum. Ebből szoktam egy jó pár pumpával a fejemre, és még ide az állkapcsomra, meg a nyakamra is tenni, mert nekem azért ott az állkapocs, meg a nyakrészen is jöttek el ezek a hormonális kispötyik, és ezzel tulajdonképpen lezárod az egészet és hidratálod. Ami fontos lenne szerintem, legalábbis én azt saját pofázmányomon megtanultam, annyira túl sok savas dolgot ne tegyél a fejedre, legyél türelemmel, és ha nagyon kis egyszerűen akarod kezdeni, én mindenféleképpen azt mondanám, hogy egy ilyen legalább 3, ezzel, amivel szépen megmosod a kis fejed. Kaylee! Arcmosó tényleg, ami rendesen lemossa az arcodat, mindenféleképpen bezsebelnék, hogyha nem is akarsz még annyira a tónerbe belemenni. Egy szérumot, a 2 közül valamelyik szérumot, ezek közül bármelyik szérumot kiválasztod, szerintem teljesen szuper, hiper, szuper fasza. A utolsó lépésnek pedig lenne hidratáló. Nekem így ilyen sorrendben nagyon fantasztikusan bejött, de ismétlem, nem lesz egyforma a bőrünk, neked is kicsit más lesz, az enyém is kicsit más, más a környezet, más a bőrtípusunk, más kajákra vagyunk érzékenyek, allergiásak, más a hormonrendszerünk, legalábbis tudod a szintje valamilyen szinten, úgyhogy egy picit mindig próbáld meg a te bőrtípusodhoz passzintani, de ezek lennének nekem a nagy kedvenceim, amik nekem nagyon bejöttek. Hát ha már régóta követek, akkor biztos láthattátok a fejemet nem egyszer TikTokon. Soha nem takartam le, vagy tettem rá filtereket, mindig láthattátok, hogy mennyire tele volt a mitékkal. Itt lehet látni még 1-2 kis pöttyöt, ahol nekem általában kijöttek annó ezek a hormonális aknék, mindkét oldalt. Nekem itt volt főleg itt az arcomon, meg itt az állkapcsom, meg egy kicsit itt a nyakamnál. És előfordul még a mai napig, hogy érzek ott valamit, és akkor addig kaparom, amíg már a másik oldalt nem jön ki az ujjam. De ezek, hogyha kerestek egy olyan rutint, ami az ilyen pirosságeket, meg az ilyen hormonális akne utáni maradványokat segítene elhalványítani, nekem nagyon bejött, szerintem nektek is be fog jönni. Áldását adta rá a kisasszony is, úgyhogy ja. Rengeteg gyógynövény van benne a termékeikbe, nem tesztelnek állatokon. Miért ilyen kis retkes a fejed? Te hova bújtál be? Vegánok is a termékek, úgyhogy töretek te is. Ez az. Ezek meg ilyen kis extrának. Ez a kávés, zöld teás, testradír. Figyeld meg. Azt figyeld. Igazi kávé, mintha a reggeli cappuccinóba mártanád bele magadat. Tudod, egy hetente 2-3-szor legalább megpróbálom valamelyik maszkot a fejembe tenni, mert zseniális. Most van egy újabb maszk, ez szintén szalicilsavas, teafa olajat tartalmazó, úgyhogy ez megint olyan például, ami jó arra, hogyha problémáid vannak. Szerinted kilaptál a kis dobozkámat? Megvárom, amíg szétrágja a dobozt. Na de mindegy, visszatérve, van ez a szalicilsavas tisztító agyagmaszk. Ez is megint, hogyha szeretnél valamilyen kis egyszerűbbet, nem akarsz, hogy állandóan kenegetni magadat, csak úgy hetente 2-szer, mit tudjam én, egy jó kis maszkot a fejedre föltenni. Ez is nagyon sokat tud segíteni. Még mindig a dobolókat szedi. Ebbe is van uborka kivunat, C-vitamin, hialuronsav, úgyhogy nem kell szerintem nekem is sokat pofázni magáról a fényvédőről. Tudja mindenki, SPF
fontos. Ne süss szét a kis buksidat! Ezek lennének azok a termékek az Eleanor Cosmetics-től, amiket jelenleg használok, illetve használtam, meg már egy jó ideje használok és fogok is használni. Az összeshez betettem a linket ide a videó alá, rá tudtok kattintani, és rá tudtok járni. Most októberben Eleanors napok vannak, úgyhogy az Eleanor Days 15-öt beírva, akkor kaptok extra kedvezményt is, hogyha rendeltek az oldalról. További kérdéseitek vannak, ne legyetek szerények kommentelni, vagy én, vagy a szőrös csirke, de mindenféleképpen fogunk rá válaszolni. Puszi pacsi, és nektek is csodálatos, hegmentes, pattanásmentes bőrt kívánok!